Nem csak az útmenti pocsolya jelzi, hogy vihar volt tegnap Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Jégeső okozott károkat itt Kékcsén is. Dankó Bertalan ezeket a diónyi nagyságú jégszemeket tegnap délután szedte össze a kertjében, fagyasztójából kivéve mutatta meg stábunknak. Az ország nyugati és keleti felében is elsőfokú figyelmeztetés volt érvényben tegnap a szélsőséges időjárás miatt, és ahogy sok más településen, itt is hirtelen érkezett a vihar. A három óra tárnyékában hirtelen feljött eső jeggel, vagy jég, száraz jég, és utána jött eső, szétvert a szőlőt, meg sok helyen redőnyöket, szigeteléseket. Hát szerintem Balázs nem igen bántotta, de nem tudom. Nem sokkal később, fél ötkor Máté Szalkára is elért a jégeső. Ebben a gazdaságban körülbelül 1200 mázsa alma van a fákon, közel 70%-át értek ár. Főleg a gyümölcsöket érte a jégeső, így az étkezési almából végül léalma lesz. Biztosítása nincs a gazdának, a mezőgazdasági és vidékfejlesztési hivatal kárenyhítési alapjának segítségére számíthat, amit a jégkár bejelentése után kaphat meg. A hétfő délutáni időjárás miatt itt a szüretet is hamarabb kell kezdeni. Figyelni fogjuk a gyümölcsöt, és hogyha látjuk, amit úgy gondolunk, hogy egészséges maradt, azokat figyeljük, és hogyha azt is kár érte, akkor ott is meg kell kezdeni a szedést, akkor abból se étkezési alma lesz. A korai gála alma szedését csak két hét múlva kezdték volna itt Máté Szalkán. Előzetes becslések alapján az idei bevétel csupán harmada lesz a várt összegnek. A pontos kár csak napokon belül derül ki, de akár a jelenlegitől is rosszabb lehet a végleges helyzet. A gyümölcs levet és annak a minőségét nem befolyásolja, mert ugye ott darálják, a rothatalmát a léüzemek se veszik be. Tehát oda nem lehet vinni a rothatalmát, az akkor 100%-os kár. Az utakra borult fákat takarították Máté Szalkán kedd délelőtt. A jégesővel szélvihar is érkezett, ami több fát is kicsavart. Hétfőn 20 alkalommal riasztották a katasztrófa védelmet, amelynek szakemberei a tűzoltósággal és az önkormányzat segítségével már akár nagy részét elhárították délutánra. A fa, amelyek kiborultak, épületekben is okoztak kárt, illetve volt olyan eset, hogy a vasúti színre borult, és így értelemszerűen akadályozták a vasúti közlekedést, közútra borult fa. Szóval elég nagy felbojdulás volt tegnap a városban ebből kifolyólag, de a katasztrófavédelem is, a mi munkatársaink a mai nap folyamán elhárítják azokat a károkat, amelyeket a tegnapi vihar okozott, illetve hát ezúton is szeretném fölhívni a lakosaink figyelmét is, hogy nagyon sok fában okozott a vihar olyan kárt, hogy gyakorlatilag nagyon-nagyon megsérültek az ágak. Ezeket a fákat munkatársaim körbe szallagozták, és figyelmeztető táblákat helyeztek el. A jégeső az érintett településeken főleg a mezőgazdaságban okozott jelentős károkat. Július végén hasonló időjárás volt az észak-alföldi területeken is. A hétfő délutáni azonban ettől jelentősen enyhébb volt.